Hát sziasztok! Elérkeztünk ehhez a naphoz, amit elképzelni nem tudtok, hogy milyen régóta várok. Szeretnék villám gyorsan egy kis idővonalat felvázolni nektek. Tegyük tisztába, a címből úgy is láttátok, újra barna lesz a hajam, most fogom elkészíteni, végre megjött az összes festék, amit rendeltem, festék, tudjátok jól. Gyorsan beszéljük át a hajam történetét, csak hogy mindenki értse, hogy miről van szó. Nem biztos, hogy mindenki tudja, de eredetileg nekem nagyon-nagyon hosszú hajam volt. Természetes, nap kiszívta, nagyon szép színű egyébként, nagyon természetes, de teljesen rendben volt, nagyon szerettem. Ezen a dátumon. Soha nem volt festve itt még. Viszont ezután levágattam a hajam, és sötétebbre festettem, egy árnyalattal sötétebbre egyébként, mint a saját hajam. Oli közben rágja a játékát, ez ezen a dátumon történt, és így nézett ki. Ezután pedig, amikor megnőtt a hajam, és eltelt pár év, úgy döntöttem, hogy csak jó lenne egy kicsit világosabb, úgyhogy elkezdtem szőkülni, aminek a lépéseit láthatjátok a képernyőn, és elkezdtem egyre rövidebbre vágatni a hajam, mert mindig érdekelt a rövid haj, ahogy látjátok. Viszont sose voltam olyan tökös, hogy tényleg levágassam. Ugye tudjátok, jól volt ezzel nagyon sok poénkodás, nagyon sokan komolyan is vették, hogy Bence többször mondta, hogy nagyon jól állna, úgyhogy szerinte kipróbálhatnám. Tudjátok, hogy rendeltem is egy rövid szőke parókát, mert nagyon kíváncsi voltam rá, hogy milyen lenne. Nyilván tudjátok, hogy nagyon tetszett a paróka, úgyhogy több mint egy év mondogatás után és próbálgatás után úgy döntöttem, hogy oké, akkor rövid hajam lesz. Viszont, mivel eredetileg is ugye még ott tartunk, hogy melíros szőke hajam volt, balayage, hívjuk ahogy akarjuk, szerettem volna kipróbálni, hogy hogy néz neki a hajam, hogyha hosszú szőke lenne. Ugyanis elmondanám nektek, hogy attól kezdve, hogy a Lady Gaga-nak a Poker Face című száma kijött, platina szőke hosszú hajat akartam, Kleopátra frufruval, de ezt a részét hanyagoljuk el, mert nagyon gyorsan rájöttem, hogy az arcberendezésem nem ennek van kitalálva. De tudjátok jól, hogy megvalósítottam ezt a hatalmas álmomat, és volt hosszú szőke hajam, amit egyébként egészen szerettem. Nem tudom miért, de onnantól, hogy tudtam, hogy rövid hajam lesz, ki nem állhattam magamon a hosszú hajat, és nagyon szerettem volna már levágatni. Tudjátok jól, hogy rá egy hónapra a következő tőfestésnél levágattam a hajam, és azóta rövid a hajam, és a szőke után volt egy rózsaszín, illetve most van ez a barack. Ezt csak azért mondtam el nektek, hogy tisztában legyetek vele, hogy onnantól kezdve, hogy igazából lényegében 4-5 éven keresztül szerintem már szőke hajam volt valamilyen formában. Az utolsó egy évben folyamatosan azon gondolkoztam, hogy szeretnék megint barna hajat. De azt is figyelembe véve, hogy mennyire sikerült kiszőkíteni már a hajam, mindenképpen szerettem volna kipróbálni a teljes szőkéket is, ugyanis onnan sokkal kisebb az ugrás, mint mondjuk, hogyha megint barna lesz a hajam. És most tartunk az idővonalban ott, hogy visszaértünk az eredeti színhez, és megint barna leszek. És most télire, őszre, télre egy kicsit visszabarnolok. Tudjátok nagyon jól, Shade ZQ-val fogom beszínezni, ami még mindig nem tartós festék, nem fog belemenni a hajam szerkezetébe, csak egy fájtlat húz rá. Na, most, hogy ezt tisztába tettük, beszéljünk róla, hogy mi is fog történni. Ahogy látjátok, elképesztően zsíros a hajam, körülbelül 2 méteres lenövésem van, és azért nem mostam meg a hajam, mert szőkíteni is fogunk. Ugyanis, hogyha most megnézitek, a money piece-eim azok nem úgy állnak, ahogy szeretném, és ide egy kevés baby light-ot szeretnék beilleszteni, majd meglátjuk, hogy hogy adja magát a dolog. Szeretném a hajvonalamnak az elejét igazából egy kicsit kivilágosítani, ugyanis az eredeti tervem az az, hogy 1-2 árnyalattal sötétebb lesz az alapszín, mint a saját hajam, és teszünk bele egy kicsit erősebb balayage darabokat, nem akarom azt mondani, hogy highlightokat, vagy melírokat, mert nem teljesen, de a lényeg az, hogy lesznek benne világosabb tincsek is, amiket viszont világos barnára szeretnék megcsinálni. Nem lesz szőke, annyira nem lesz erős kontraszt, de egy kicsit szeretném, hogyha lenne benne dimenzió, nem szeretném, hogyha teljesen egyszínű lenne a hajam. Ehhez viszont, és csak hogy most elmondjam a menetet, mert nem sokára át fogunk váltani voiceoverre, ugyanis koncentrálni szeretnék, és utána onnan foglak titeket a lépéseken keresztül vezetni,
Nem mintha tudnám, hogy mit csinálok, nem vagyok fodrász, de imádok a hajammal szórakozni, úgyhogy igen, nem tutoriál, semmiképpen. Nézhetitek, hogy mit csinálok, mert imádlak titeket, de nem tutoriál, ne csináljátok utánam. És az lesz a helyzet, hogy eredetileg nagyon jól jönne nekem ez a szín, ahogy most néz ki a hajam, mert akárhogy nézzük, egy ilyen 9-es árnyalatú szőke körülbelül a hajam. Ami túl szőke már ahhoz, hogy egy per egy rá lehessen rakni a barna színt, vissza kell tölteni vörös pigmentekkel, aminek ez alapnak nagyon jó lenne, viszont mivel a tövemmel valamit szeretnék kezdeni, így nagyon bonyolult lenne, hogyha itt frissen szőkített lenne, utána már lenne benne pigment. Tehát egyszerűbb az, meg fogom csinálni a hajvonalamat, és amikor a hatóidő vége fele járok, akkor fel fogom tenni a színleszedőt, ami Schwarzkopfnak a Bond Enforcing Color Remover duója. Rengeteg videót láttam róla, nagyon egyszerűen működik, sokkal kevésbé roncsolja a hajat, mint a szőkítő. Szerintem mondhatjuk azt, hogy elhanyagolható módon. Úgyhogy amikor a szőkítőpor a... Mi van, te kötyög? Amikor a szőkítőpor a vége fele jár, akkor ezt fel fogom vinni. Ez szinte, ahogy felrakjátok, azonnal leszedi a színt, főleg ezt. És amikor egy egységes alapnál vagyunk, akkor fogom elkezdeni a színnek a felvitelét. Nyilván ezt előbb kimosom és utána. De ezt látni fogjátok, lényeg a lényegben. Előkészítem a cuccokat, és kezdjük. Wow, szokásomhoz híven megint nagyon hosszúra sikerült ez a kis magyarázós rész, de végre elérkeztünk a voiceoverhez, amikor tényleg történik valami. Remélem, hogy ti is itt vagytok még, és nem maradtam egyedül erre a részre. Ahogy látjátok, elkezdem leválasztani azt a részt, amit babylightolni szeretnék, kivilágosítani szeretnék. Megpróbálom tökéletesen egyformára csinálni a két oldalt, ugyanis nem szeretném, hogyha felemás lenne az arcom, illetve a hajam eleje. És miután leválasztom az arcom körüli szekciót, azt is felosztom 4 részre. Mivel fóliával fogom felvinni a szőkítőt, akkora részek kellenek, amik kényelmesen beleférnek a fóliába, és pont abból a szögből tudom feltenni őket, ahogy szeretném. Nagyon bonyolultan fogok magyarázni, mert az összes videó, amit nézek ezzel a témával kapcsolatban, angolul van, és nagyon szenvedek, hogy megtaláljam a magyar szavakat, amik pontosan azt fejezik ki, ami a fejemben van. És készen is vagyok a felosztással, úgyhogy mutatom nektek, hogy milyen termékeket fogok ma használni. Schwarzkopf Blond Mist szőkítőport és egy 20-as oxit használok. És ahogy látjátok, el is kezdem leválasztani az első szekciót, amiből rögtön veszem ki a Baby Lights tincseket. És amikor megvagyok magával a Baby Lights-ok kiválogatásával, aláteszek egy fóliát. Hátrafele fogom tenni a hajamat és a fóliát is, ugyanis ha előre tenném, akkor 2 után semmit nem látnék. Látjátok, hogy nagyon vékony szekciót is választok le, illetve maguk a Baby Lights tincsek, amiket kiválogatok, azok is nagyon aprók, ugyanis azt szeretném, hogyha világosabb lenne az arcom körüli haj, de nem látszódna, hogy miért világosabb. Fodrászok amúgy fogják már be a fülüket, mert olyan hülyeségeket fogok mondani, hogy biztos végig cringe-elik az egészet, de legyetek kitartóak, oké? Szépen becsomagolom a kis fóliámat, és mehet is tovább a következő tincs, amit a mellette lévő szekcióból fogok kiszedni, mivel szeretném, hogyha a két oldal körülbelül egyszerre lenne kész a szőküléssel, és mondjuk a bal oldal nem lenne 20 perccel hamarabb kész, mint a jobb. És amit még gyorsan elmondok, hogy látjátok, a Baby Lights tincsek után hátra maradt tincsek,
hátra vannak csatolva, ugyanis azokkal nem fogok egyáltalán foglalkozni. Minden Baby Lights után le fogok választani egy vékony szekciót, amihez egyáltalán nem nyúlok hozzá, és csak hátra fogom csatolni. Ezután jöhet a következő tincs, amit melírozni fogok, és így tovább, és így tovább. Azt nem mondtam egyébként, hogy azért szerettem volna mindenképpen melírozni a Money Piece-t, illetve az arcomat keretező tincseket, mert tudjátok, hogy nagyon sokat hordom felkötve a hajam, és szerettem volna, hogy ha coffot csinálok, vagy bármi miatt fel van tűzve a hajam, akkor se csak a sötét barna látszódjon, hanem legyen benne egy kis dimenzió, és egy kicsit érdekesebb legyen. Úgyhogy ez az oka annak, hogy nem egyből barnára festjük be. Nagyon sokszor megkaptam már, hogy a leges-leges-legelső tincseim, amit mindjárt látni fogtok, azok a szőkítés miatt letörtek, és hogy totál tönkre van menve a hajam, azért olyan, meg nem tudom én mi. Egészen kicsi korom óta rengeteg baba hajam volt az arcom körül, úgyhogy hála az égnek nem le vannak törve, de nagyon-nagyon rövid baba hajak, amik nem is nőnek meg. Abból van még egy-kettő, ami hosszabb, azt egy nagyon picit kivilágosítottam, viszont nem nyúltam hozzá a legrövidebbekhez. Azért sem, mert ha világosabb, akkor ténylegesen törésnek tűnik, egyébként meg olyan pici, hogy meg se tudnám fogni. Az oldalsó részt nem mutattam nektek, ugyanígy párhuzamosan a hajvonalammal tettem fel egyébként magukat a fóliákat, teljesen ugyanígy csináltam mindent, mint a felső résznél, és ahogy látjátok, itt van az egyik Baby Lights. Ezután megállunk egy pillanatra, ugyanis valószínű, hogy azt az anyagot elvesztettem, mert biztos vagyok benne, hogy felvettem, de nem találom sehol. Felvittem a színleszedőt is a hajamra, tényleg nagyon gyorsan működött, csak egy 10-es oxit használtam hozzá, ugyanis nem szerettem volna, hogyha teljesen kijön minden a hajamból, csak pont olyanra, mint amilyen a Baby Lights-ok színe. És itt már láthatjátok is, hogy egy csodálatos csibesárga árnyalatot kaptunk, amivel tökéletesen meg vagyok elégedve, ugyanis látjátok, hogy maguk a melírok is ilyen színűek. Itt pedig elkezdődött az izgulás és a gondolkozás, hogy a tökéletes színt keverjem ki magamnak. Közben egyébként sorozatot néztem, úgyhogy párszor el fogok pillantgatni. De láthatjátok a Baby Lights-okat menet közben, még így érintetlen állapotban, és amit mondtam nektek, hogy a legapróbb baba hajaimhoz nem is tudtam, és nem is akartam hozzányúlni, úgyhogy egy csodálatos kis sáv van az arcom körül, ami az eredeti hajszínem. De látni fogjátok azt is, hogy egy pillanatra sem zavart, ugyanis egy nagyon kicsi árnyékolt tövet csináltam oda is. Szóval a technika, hogy lássam, amit csinálok, nagyon egyszerűen egy tükör előttem, egy tükör mögöttem, és úgy hajolgattam, hogy hát, ha látni fogom. Itt van az a formula, amit használtam a tövemhez, illetve a legsötétebb részekhez, ami nagyon-nagyon hasonlít ahhoz a színhez, ami a hajam eredeti színe. És arra gondoltam, hogy úgy lesz a legjobb, hogyha felül annyi lesz a shadow root, mint amennyi a saját tövem, illetve lenövésem. Úgyhogy felvittem azt a színt, de a technika, ahogy felviszem, az egy esőcsepp forma lesz, ami azt jelenti, hogy a Money Piece-emnél van ugye a csúcsa, és hátrafele kezd el vastagodni, ezt látjátok is, ahogy viszem fel. Szerintem egyébként egészen jól fog látszódni menet közben. Ezután úgy döntöttem, hogy a jobb oldalammal kezdek, úgyhogy a bal oldalra felhelyeztem egy fóliát, hogy véletlen se fogjon be a sötétebb szín olyan részt, amit nem szeretnék, hogy sötét legyen. És elkezdem szekciónként áthajtogatni a másik oldalra a hajamat, és az alsó oldalát, ami most már ugye felülre került is,
bekenem sédzikjúval, és a továbbiakban az lesz a technika, hogy mindig, amikor áthajtom a hajamat, addig fogom kenni a sötétet, mint az előző tincsnek a vége, így lefele lesz egy mélyülő effekt. Ahogy látjátok, mire a halántékomhoz érek, addigra elég nagy rész van már sötét barnára megcsinálva. Pár helyen vékony tincseket kihagytam, hogy ne legyen teljesen egyben, és ennek később lesz majd egyébként jelentősége. Viszont mire leértem az aljára, szinte az egész hajam sötétre lett színezve, amire egyértelműen számítottam, és nem is bánom. És miután végeztem az utolsó szekcióval is, elkezdem visszahajtogatni a hajamat, és egy tengeltízer kefével átfésülöm az egészet, tetejétől a végéig, minden egyes szekciót, amit felhajtottam, lehajtva átfésülök, ami azért lesz jó nekünk, mert már itt elkezdi eldolgozni magát a színezőt a fésülés, tehát konkrétan lehetetlen, hogy éles vonalak maradjanak a festés végére. Ugyanezt megismételtem a másik oldalon is, ezután pedig jöhetett a hátsó rész, amitől egy kicsit azért tartottam, mert nem a legideálisabb egy pici sminktükörrel hajat festeni, de látni fogjátok, szerintem egyébként egészen jól sikerült megoldani. Itt természetesen a cseppforma már megadta azt a mélységet, amit viszek tovább, viszont hátul terv szerint is a legalsó pár tincsnek teljesen barnának kellett lennie, ugyanis bőven olyan rövid még a hajam, hogyha felhajtom, akkor látni fogjátok, hogy éppen odáig ér. És ahogy tudjátok már jól, amikor végeztem, elkezdtem hátrahajtogatni és átfésülni az egészet. És miután átfésültem a hátsó részt, mehet vissza az egész a fejem tetejére, ugyanis elkezdjük a lowlightokat és a highlightokat beszínezni, vagyis, ahogy én mondanám igazából, a világos és a sötét melírokat is. Megpróbálom érthetően elmondani, hogy hogy csináltam. Az előbb mondtam, hogy a legalsó rész az teljesen sötét lett, úgyhogy azt kihagytam úgy, ahogy van. Ezután leválasztottam egy U alakú szekciót, aminek a két szélső tincsét kihagytam teljesen, ugyanis azokat szerettem volna majd világosra. Ezután a maradék szekcióból pedig kiválogattam azokat a tincseket, amiket sötét melírra szerettem volna megcsinálni. A sötét melírnak a formuláját egyébként láthatjátok is a képernyőn, illetve valószínű, hogy már képet is illesztettem be róla. Ez egy-két árnyalattal világosabb talán, mint az a formula, amit a tövemre használtam. Miután felvittem a színt, természetesen fóliába csomagoltam, hogy ne tudja befogni a majd világos melírnak szánt tincseket. Ezután leválasztottam egy V alakú szekciót, ugyanúgy a két oldalát kihagytam, és ugyanúgy kiválogattam azokat a tincseket, amiket sötét melírra szerettem volna megcsinálni. Ezután pedig a következő tincs, az már a legfelső tincsünk volt, amit természetesen az egészet leválasztottam, ebből is kiválasztottam a világos és a sötét melírnak szánt tincseket, és ugyanúgy beszíneztem, mint a többit. És amikor ezzel kész voltam, akkor jöhetett a két oldal, ahogy látjátok, a jobb oldalon kezdek. És az az igazság, hogy itt a fülemnél nem feltétlen kellene kihagyni egy tincset világos melírnak, viszont mivel hátul annyira sötét volt az egész alsó rész, így szerettem volna, hogyha egy pici plusz világos rész van még ott,
Úgyhogy látni fogjátok, hogy minden szekciónál a fülemhez legközelebb eső tincset kihagyom világosnak. Ugyanúgy kiválogatom aztán a sötét melírnak szánt tincseimet, és végigcsinálom ugyanazt a folyamatot, mint a hátsó résznél. Az arcomhoz legközelebb eső részeket természetesen meghagyom világosnak, ugyanis azért csináltam a baby lightokat, hogy világosak legyenek, viszont itt csak egyenes szekciókat válogatok le. Amikor az utolsó tincshez érek, látjátok, hogy felül a kis háromszögből kiveszek három tincset, ezeket meghagyom highlightnak, hogy amikor le van engedve a hajam, akkor egy kis világos fátyolként el tudjon terülni majd, és a megmaradt hajból választom ki ugyanúgy a lowlightokat, illetve a highlightokat. És természetesen a másik oldalon végigcsinálom ugyanezt. Majd amikor ezzel megvagyok, elkezdem megint előre hajtani a hátsó részt, és szépen lassan megkeresem azokat a tincseket, amiket világos melírnak hagytam ki, és elkezdem rá felvinni a Highlight Shades EQ formulámat, amit itt láthattok a képernyőm. Ezeket a tincseket már nem fogom fóliába tenni, viszont amire mindenképpen odafigyelek, hogy ahogy felviszem magát a gloss-t, elejétől a végéig nagyon alaposan átfésülöm, hogy itt se legyen véletlenül se éles vonal. És amikor körbeértem, akkor a hajvonalamat mindenképpen át szerettem volna húzni még ezzel a világosabb formulával is, hogy tuti ne legyenek olyan részek vagy foltok, amik kimaradtak a glossból. Miután felvittem az utolsó tincsre is a világos melíromat, vártam még 20 percet, ugyanis tudjátok, a Shades EQ-nak 20 perc a hatóideje. Igaz, hogy a többi rész sokkal tovább volt fent, viszont tekintve, hogy nem egy nagyon világos hamvas szőkét kellett csinálni, így nem számított, hogy tovább van fenn, mint a hatóidő, vagy sem. De az utolsó tincs után 20 percet vártam, majd langyos vízzel kiöblített. Itt már nem samponozok, viszont a hajam hosszára egy nagyon kevés balzsamot teszek, hogy könnyebb legyen később kezelni, és természetesen ugyanúgy szárítom, majd formázom, ahogy szoktam.
kutya nagyon hangos mellettem, és a kis kameráról vagyok, és most mondtam el, hogy mióta van rövid hajam, és még mindig nem tudom begöndöríteni úgy, hogy egyforma legyen, viszont szerettem volna így is megmutatni, ugyanis így azért jobban kiadja szerintem a highlightokat és a lowlightokat, úgyhogy... Úgyhogy ennyi lett volna ez a videó, én nagyon örülök, hogy barna lett. Tudom, hogy nagyon sokatoknak elképesztően tetszik, viszont látom, hogy vagytok páran, akiknek nem. Sajnálom, nekem nagyon tetszik, én nagyon élem, nagyon örülök, hogy megcsináltam, úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem végig, hogyha tetszett, akkor dobjatok nekem egy lájkot. Úgy néz ki, hogy ez a hét az egy nagyon hajas hét lesz. Ezen a héten fogom megcsinálni a Brad Mondo review-t és az Airdrop-et is, úgyhogy remélem, hogy várjátok őket. Még egyszer nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, a következő videóban találkozunk, sziasztok!